Én úgy képzelek el itt egy jó randi napot, hogy egy reggelivel indítjuk a napot, utána egy kicsit ázunk a kinti medencében, aztán egy jó masszázs, és jöhet az ebéd. Például, igen. Esetleg utána még egy kis szauna. Elmentünk a gyógyvizes medencébe, ebben voltunk most már többször, megebédeltünk, eddig nagyon kellemes relaxáló. Szuperül érezzük magunkat. Amikor beléptünk, nagyon igényes volt a beltér, udvarias volt a személyzet, és voltak páran előttünk, de gond nélkül bejutottunk, úgyhogy most már jó helyen vagyunk, biztos vagyok benne. Szimpatikus volt elsőre is, így van. Ami a legjobban tetszett eddig, hát a medencéknek a sokfélesége talán. Hát, hogy bármilyen típusú kikapcsolódást keres itt az ember, azt meg tudja itt találni ezek alapján. Nekem a vezérelhető medence irányító gombok tetszettek a legjobban, mint férfi. És mit szóltak a vízimozihoz? Nagyon jó innováció. Igen. Nem láttunk még ilyet sehol, úgyhogy kiváló ötlet. Forradalmi. Igen, hát nagyon jó ötvözése két relaxációs formának, úgyhogy szuper ötlet. Ma este is meg fogunk nézni egy filmet. A termálvízben, amikor beléptünk, az egy kicsit ilyen szelesebb időben óriási felüdülés, pont fordítva, mint nyáron, amikor kánikulában megy be az ember egy hűvösebb medencébe, úgyhogy ez egy remek élmény volt. Az Aqualandet minden korosztálynak ajánljuk, hiszen mindenki talál a számára megfelelő szórakozást. Láttunk gyerekmedencét is, fiatalok is ki tudnak kapcsolódni, leülni egy kicsit koktélozni, idősebbeknek is kiváló, úgyhogy tulajdonképpen bárkinek ajánlható. Ez jó randi hely, mert itt kettesbe tudunk lenni, hogyha akarunk, de mégis itt vagyunk mások között. Most pedig összemérjük egymás sakkudását, és jól leverlek, Anna Mari. Kizárt dolog, biztos, hogy én nyerek.